A Vízzenevirág Fesztiválhoz idén kapcsolódó 88. bélyegnap és Honfila 2015 Tata nemzetközi kiállítás várhatóan óriási érdeklődésre tart majd számot. Jelenleg a Magyar Bélyeggyűjtők Országos Szövetsége adatai alapján Magyarországon 10 000 bélyeggyűjtő van, de várnak látogatókat Angliából és Görögországból is. A bélyeggyűjtők szempontjából az egyik nagy jelentősége az, hogy ezen az ünnepségen jutalmazzuk meg azokat a társadalmi aktívákat, civil embereket, akik önzetlenül, ha kell, évtizedek óta valamilyen társadalmi munkát végeznek a szövetségben. Ez egy nagy központi ünnepségen zajlik, ez lesz vasárnap. Egyébként a bélyegnapok ünnepség sorozata a kiállítással kezdődik. Szombaton lesz egy ifjúsági vetélkedő nap, és ezt követi maga az ünnepség, és én úgy gondolom, hogy ezt a hagyományos rendezvényt, ezt minden bélyeggyűjtő várja már minden évben. Nagy megtiszteltetés a város számára, hogy egy ilyen nagyon komoly közösség, mint a Magyarországi Bélyeggyűjtők Országos Szövetsége, Tatát választotta a 88. bélyegnap színhelyéül, és amikor megkerestek ezzel az ötlettel, akkor én rögtön igent mondtam, mert biztos voltam benne, hogy a tataiak örülni fognak, ha egy ilyen kis mini csoda kerül ide Tatára, hiszen a világ minden szépsége a bélyegen megörökítésre kerül. A program jövő héten 26-án kezdődik. Helyszíne az Eötvös József Gimnázium tornacsarnoka. Pénteken 3:30-tól este 6-ig, szombaton 9-től 18 óráig, tehát nagyon nagy időtartam van a nemzetközi bélyeg kiállítás megtekintésére, és vasárnap az utolsó napon pedig 9-től 14 óráig. Bárkit, bármikor szívesen látunk, nincs belépő, jöjjön, nézze meg azt a sok kavalkádot, amelyet a bélyegek alkotnak. Csábítok mindenkit, és invitálok arra, hogy jöjjön, nézze meg a kiállítást. Nem csak a magyar, hanem a már említett külföldi kiállítók is nagyon szép gyűjteményeket hoznak Magyarországra, ide Tatára. A legváltozatosabb témában a nemzetközi, illetve a hazai kiállítási szabályzatnak megfelelően valamennyi a Nemzetközi Bélyeggyűjtő Szövetség által elismert versenyosztály, mi ezt így hívjuk, azokat a kategóriákat, amelyeken belül a kiállítók bemutathatják gyűjteményeket, reprezentálja, képviselteti magát itt a kiállításon, postatörténettől kezdve hagyományos gyűjtés ágon át, a tematikus gyűjtés, a légiposta ifjúsági korosztálynak, akit értünk 10 és 21 éves korhatárok között is bemutatják a gyűjteményeket, úgyhogy a lehető legváltozatosabb gyűjtemények és nagyon ritkán látható gyűjtemények is bemutatásra kerülnek. Több mint 600 keretoldalon itt Tatán az Eötvös József Gimnázium tornacsarnokában.